Régi szokás, hogy a legényeknek gyermekkoruk végéhez érve egy esztendőn belül végbe kell vinniük egy hőstettet. Aki sikerrel jár, felnőtté válik, azonban aki kudarcot val, annak számára a világot elnyeri a sötét semmi. Egy legény azt találta ki hőstett gyanánt, hogy ültet egy fát, melyet majd oly nagy gonddal ápol, hogy megnőjön egészen az égig, és azon felmászva lehozhassa az esthajnalcsillagot. Igen ám, de mikor már csak egy hónap volt hátra az esztendőből, a legénynek be kellett látnia, hogy fácskája csak akkora, mint a többi fa, s azon csillagot lehozni még nem lehet. Úgy döntött, tanácsért folyamodik. No, édesapám, most mit évő legyek? Fiúkám, el ne hagyjad magadat, alkalmazkodjál, találj ki valamit, mert most elbuklod, nem lehet. Édesapám, hogyan nyeri el semmi azokat, akik elbuknak? Az év kezdetének pillanatában egy 12 fejű sárkány indul meg a világ végéről minden szerencsét próbáló legény felé. Azok adja a feketeséget a hőstett híján maradtakra. Visszanyargalva, hát hogyha az megtorpantja semmit, Szilaj védőpástyát épített fácskája köré, hűségből, akaratból, makacságból, elszántságból, kitartásból, céltudatosságból, szerelemből és bolondságból. A legény sikerrel járt. Bássája falai megvédték a bukástól, s hőstettel semmi megfékezése lett. Volt már ideje arra, hogy megvárja, míg fácskája eléggé megnő, hiszen olyan fára nem lehet felmászni, ami még nem nőtt ki.